Európa szerte minden országban egyazon hétvégén zajlott az asztali teniszezők nemzeti bajnoksága, amelynek idehaza a kecskeméti Mercedes-Benz Sportakadémia csarnoka adott otthon. Az esemény különlegessége volt, hogy a rendezők több korosztályt és szakágat egy programba vonva bonyolították le a háromnapos seregszemlét. Monumentális nagy gálát rendeztünk, hiszen az újoncoktól a paráig, a szenyórig, a felnőttig minden korosztályt megszólítottunk. Én úgy gondolom, hogy ez egy nagyon fontos dolog, hogy egyrészt egy nagy gála legyen az asztali tesznek, másrészt pedig, hogy érzékenyítsük az embereket arra, hogy a különbözők sérültek, az idősebbek hogyan illeszkedhetnek be ebbe a rendszerbe. A fiatalok lássanak példaképeket, lássanak olyan versenyzőket, akiket meg akarnak majd haladni egyszer tudásban. Szinte magától értetődő, minél nagyobb az esemény, annál nagyobb feladattal jár a szervezése. Soha többé nem csinálok ilyen versenyt. De viccet félretéve, nagyon kemény volt, nagyon-nagyon nehéz volt így összehozni a különböző kategóriákat. Hát azért a MOAC segítséget adott szerelésekben, asztalokban, némi anyagi támogatással is, tehát meg tudtuk csinálni, meg az, amire nagyon büszke vagyok, hogy nagyon komoly nekünk a kecskeméti Spartakusznak a, hát hogy is mondjam, mind a anyagi támogatói rendszere, mind pedig az önkéntesei. És ezt az egész termet működtetni, beüzemelni, ezt bizony ezekkel az emberekkel tudtuk megcsinálni, és hát ez egy óriási segítség volt. A versenyzők létszámára sem lehetett panasz Kecskeméten. Legkisebbek az újoncok, azért viszonylag nagy létszámmal elindultak. 140-en indulnak el egyébként újonc korosztályba. Ebből mondjuk a többsége, mint egy 90 gyerek a fiúk közül, és ilyen 50-en a lányok. Tehát ezért elég nagy létszám, és miután három versenyszám van, így el tudnak indulni még másik versenyszámokba is. Illetve van az U21, amire viszont nem vagyok annyira büszke, mert bizony ott már nagyon kevesen indulnak, 24 a női versenyző, és 60 körül van a férfiak száma. Hát sajnos ez jelzi azt, hogy hányan kezdenek, és mennyien maradnak meg ezen a pályán. Az újoncok mezőnyében többek között Kizakis Nikolaos, az U21-esek versenyében pedig fehér orsolya aratott magabiztos diadalt női egyesben. Elég fárasztó volt, úgymond, mivel nagyon sokat ültünk, és sok volt a pihenő a páros és az egyéni között, ezért szerintem ezért volt nehéz, máskülönben nem volt annyira nehéz, mivel összesen vagy 7 meccset vagy 8-at játszottam, nem tudom most pontosan, de mind a kettőbe döntött játszottam, párosba is és egyénibe is, párosba Ceglidi Szívvel másodikok lettünk, ennek nagyon örülök, mivel a páros társam, Hartwig Leoni, ugye sérülés miatt nem tudott elindulni, így kényszerből bele kellett elindulni, ő volt az utolsó lehet. Ennek nagyon örülök, hogy ilyen eredményt tudtunk elérni, viszont az egyénire úgy jöttem, hogy ezt meg szeretném nyerni még egyszer. Ugye tavaly megnyertem, és ezért nagyon örülök, hogy most sikerült újra megnyernem. Öt meccset játszottam, egyet 16 közé, egyet 8 közé, egyet 4 közé, az elődöntő és a döntő. Nagyon felkészültem, jöttem erre a versenyre is, nagyon meg szerettem volna nyerni. Fárasztó volt, de hála Istennek bírtam. A valaha volt legtöbb korosztályt megmozgató asztali tenisz országos bajnokság kapcsán a hazai szövetség elnöke elmondta véleményét az utánpótlás helyzetéről. Az a sportvezető, aki elégedett az utánpótlással, az szerintem nem lehet, hogy is mondjam, csak megfelelően tájékozott. Amit alapvetően én szeretek látni, az az, hogy nagyon sok gyerek, több ezer gyerek vagy több tízezer gyerek pingpongozik e tekintetben, tehát még van tennivalónk. Mi szeretnénk növelni az utánpótláskorú gyerekeknek a számát. Akik most itt vannak az országos magyar bajnokságon, ők természetesen a legjobbak, a legkiválóbbak, és e tekintetben büszke vagyok ezekre a gyerekekre, mert nagyon komolyan dolgoznak azért, hogy itt az országos bajnokságon, és akár a nemzetközi mezőnyben is válogatottként eredményeket érjenek el. Tehát összességében azt kell, hogy mondjam, hogy dolgozunk azon, hogy növekedjen a létszám a gyerekeknek, és hogy nemzetközi szinten minél jobban megállják a helyüket.